A piros Dacia-nak mindig elsőbbsége van, legalábbis a Kressz vizsgateszteken. A gyakorlati oktatók arra panaszkodnak, hogy a tanulók nem tudják a Kreszt, csak azt tudják, hogyan kell belőle levizsgázni. A kérdések ugyanis régiek és bemagolhatók. A piros Dacia-nak mindig elsőbbsége van, legalábbis a Kressz vizsgateszteken. A gyakorlati oktatók arra panaszkodnak, a tanulók nem tudják a Kreszt, csak azt tudják, hogyan kell belőle levizsgázni. A kérdések régiek és bemagolhatók. A vagy B? Az esély 50%, ha nem is tudjuk a választ. A kérdés 1 pontos. Itt már A, B és C közül kell választani, és kép is van. Esélyünk 33% akkor is, ha fogalmunk sincs a válaszról, jutalmunk pedig 3 pont. A Kressz-teszten ma átmehet olyan is, aki nem tudja a Kreszt, mondják a szakemberek. Elég, ha tudja a jó választ. A vagy B? Egy B-kategóriás tanfolyamon 1300 kérdés van körülbelül, és abból állítanak össze egy 55 kérdéses tesztlapot, de mindig példaként szoktam hozni, hogy ott van az előzés témája, amiben van összesen a tesztkérdések sorozatában körülbelül 20 kérdés, egy tesztlapra rákerül mondjuk 2 vagy maximum 3, tehát ha valaki az előzésről egy kukkot nem tanul meg, akkor is sikeres vizsgát tehet, kimehet a forgalomba úgy, hogy azt se tudja, mi az, hogy előzés. Pedig az előzés az egyik legveszélyesebb manőver az utakon. Tehát mondjuk, hogyha feltennénk egy kérdést egy tanulónak, aki sikeres Kressz vizsgát tett, akár 0 hibaponttal, és megkérdeznénk tőle, hogy sorolja már föl mondjuk az előzésnek a feltételeit, akkor fogalma se lenne róla. Tehát nem tudná elmondani, mert ugye ilyen nincsen a teszt kérdések között, így részleteiben esetleg nem kérdezték ki tőle. A baleseti statisztikák szerint a személyi sérüléses balesetek leggyakrabban gyorshajtásból adódnak. Második helyen az elsőbbség meg nem adása szerepel. Nem véletlenül a tapasztalat azt mutatja, hogy a diákok nem tanulják meg a szabályokat. Vannak még piros Daciák, ezek a képek az 1970-es évek végén készültek, ezek visszanéznek ránk a teszt feladatsorokból is, pedig 10 éve már számítógépes tesztkérdések lehetőségére van mód, ami azt jelenti, hogy azért ez sokkal korszerűbb lehetőségeket is magába hordoz, tehát lehetne már videókat, friss fényképeket betenni, de még mindig a Daciás képekből, illetve a pálcika rajzokból próbálnak a tanulók vizsgázni, és mint mondtam, ezek annyira ideális képek, sokszor élettől elrugaszkodóan túl optimális felvételek, hogy könnyen be tudják magolni, könnyen meg tudják jegyezni, mi az egyes képekre a válasz. A rajzok ráadásul idealizáltak, és nem a valós forgalmi helyzeteket láttatják. Mondjuk egy Y elágazás, akár itt a környéken, a Hungária körúton, a Fogarasi úton, rengeteg helyet tudok mondani, ahol megáll tanuló, bejön esetleg egy villamos, egy trollibusz érkezik. Ezek olyan helyzetek, amik nincsenek az elméleti oktatásban. Persze utána a gyakorlati képzésből be lehet pótolni, de az alapfeladat feltevésekben ez nem szerepel, és én ezt azért hiányosságnak tartom. Ugye alapvetően én azt mondom, hogy ha itt képes feladatokkal ők találkoztak, illetve hát a vizsgán is ugye erre szükség, majd meg tudja oldani, akkor azt gondolna az ember, hogy az elsőbbségadási helyzeteket ugye felismerik, és hogy ott egyáltalán kinek van elsőbbsége, vagy mi alapján kell eldönteni, és sokszor még ezzel is problémába ütközünk. A gyakorlati órákon persze az oktatók igyekeznek bepótolni az elmélet hiányosságait, így viszont a diák kevesebbet vezet és kevésbé rutinosan vág majd neki az önálló közlekedésnek. Nekem volt is olyan tanulóm, aki mondta is, hogy őt nem is érdekelte az egész Kressz tanfolyam, ő begyakorolta a feladatokat, mert tudta, hogy ez lesz majd a vizsgán is, és akkor abból felkészült. A magyar Kressz ráadásul az egyik legbonyolultabb Európában. Vannak országok, ahol az egész Kressz könyv 20 oldal, nálunk 300. A szakma szerint változásokra lenne szükség. Egyszerűsíteni és korszerűsíteni kellene a jogszabályt, és megváltoztatni a vizsgáztatás rendjét. Egyrészt több kérdést lehetne föltenni, tehát a kérdések számának a növelésével azért vissza lehetne szorítani ezt a GPS bemagolást, vagy megjegyzést, memorizálást. Másrészt pedig nagyon sok külföldi országban hallottam olyan példát, hogy szinte hetente új kérdések vannak. Tehát van egy stáb, aki egy fényképezővel, videóval megy ki az életbe, fotóz, fényképez, képeket, filmeket készít, és utána ezt rakják be a vizsgán. Tehát egyszerűen rákényszerül arra a tanuló, hogy magát a szabályt tanulja meg, és ne az egyes kérdésekre készüljön a vizsgán. Addig is marad az A vagy B, 55 kérdés, 75 pont. Ha 65 pont összejön, már mehetnek is a forgalomba, akik nem az
iskolában, hanem az életben tanulnak. A többiek pedig vigyázzanak magukra.